pi egyenlő 0 azok az egyének, akik egyáltalán nem nevezhetők előre, akik lényegében kockadobással döntik el, hogy hova mennek következőkor. Pi egyenlő egy kategóriában lennének azok az egyének, akiknek a mozgása teljes pontossággal előrejelzhető. Tehát, hogy írhatnánk egy programot, hogy meg tudja mondani, hogy pontosan minden hibahatáron belül az, hogy hol lesznek például holnap délután 3-kor. És hát van köztük az intervallum, ahol vannak kevésbé vagy jobban megjósolható egyének. Mi azt vártuk, hogy a legtöbb enyéig mozgását nagyon nehéz lesz előre látni. Tehát mindnyájan spontának vagyunk, igaz-e? Néha eldöntjük, hogy ide menjünk, néha eldöntjük, hogy oda menjünk. Nagyon nehéz ezt megmondani, hogy mikor, hova menjünk. Tehát itt lesz a legtöbb egyén, és azt vártuk, hogy lesz egy néhány ember, aki elég rendszeres életet él ahhoz, hogy igazából elég nagy pontossággal meg lehet jósolni azt, hogy hol lesznek valóban délután 3-kor. És nagyjából azt hiszem, ez a görbe egyezik az intuíciónkkal is. A valóság viszont megdöbbentett bennünket. A valóságban azt láttuk, hogy az egyének ezen a környéken vannak mind. Ez mit jelent? Azt láttuk, hogy a legtöbb egyén mind az erősen megjósolható kategóriában van. Pontosabban ennek a görbének a csúcsa 0,93, ami azt jelenti, hogy egy tipikus embert kihasznál, bárkit kiválaszok itt a közönségből nagy valószínűséggel, 93%-os pontossággal meg lehet mondani azt, hogy hol lesznek önök holnap délután 3-kor. A 93% pontosság az azt jelenti, hogy a program 100 esetből 93 esetben el fogja találni, és csak 7 esetben fog hibázni. Ez egy óriási szám. Ez számunkra is nagyon megdöbbentő volt, hogy miért ilyen nagy ez a szám első látásra, de nem csak azt látjuk ebből a görbéből. Azt is látjuk, hogy nincsen senki 80% alatt. Vagyis nincsenek jósolhatatlan egyének a társadalomban. Mindnyájan valamilyen módon olyan rutinokat követünk, amelynek segítségével jósolhatókká válunk. Na most, ez sok szinten nagyon meglepő volt számunkra. Az egyik szempont az volt, hogy milyen kis különbségek vannak az egyének között, ami a jósolhatóságot illeti. És mit értünk azon? Az, hogy én jósolható vagyok, a számomra egyáltalán nem meglepő. Nekem különösen Bostonon belül egy nagyon rendszeres életem van. Hétfőn, szerdán, pénteken bemegyek az egyetemre, kedden, csütörtökön viszont nem megyek be az egyetemre, de viszont mikor nem megyek be az egyetemre, akkor ugyanabban a kávéházban kezdem a reggelemet, ugyanabban a vendéglőben megyek el minden nap, minden kedden, csütörtökön ebédelni, utána ugyanabban a kávéházba térek vissza. Ezek a napok, amikor lényegében kutatok, amikor írok, amikor elvonulok úgymond a csoportomtól. Tehát ha bárkit megkérdi, hogyha követi az én úgymond trajektóriámon egy néhány héten keresztül pontosan fogja tudni, hogy Bostonon belül hol leszek bármelyik órában. Viszont ez csak én vagyok. Én úgy képzeltem, hogy az a szomszédlány, akinek ilyen karika van az orrában, és néha hazajön este, és néha nem jön haza este. Az nem megjósolható. Úgy képzeltem, hogy a taxisofőr az nem lesz megjósolható. Viszont számunkra megdöbbentő módon azt láttuk, hogy igazából minden egyénnek a jósolhatósága ebben a nagyon szűk kategóriában mozog, valamikor 0,85 és 0,1 között. Mindegy tesztként az egyik kollégám, az MIT-ról, Sandy Pentland, kezdte mérni a diákokat. Az Egyesült Államokban az MIT diákjait mér a diákokat, mert hogyha valaki spontán kell legyen, az a diák kell legyen, igaz? Onnan származnak a forradalmak, onnan jönnek az újítások, az új gondolatok, az új divatok. Tehát mi azt várjuk, mint egy társadalom el, hogy kedves fiatalok, legyetek igazán spontánok. Viszont a mérés azt mutatta, hogy az MIT-s diákok jósolhatósága, és nem csak jósolták, valóban meg is jósolták, hogy hol lesznek, 90-95%-os pontossággal működött. És az a hiba határ, az 5%, ami hiányzott, az kimondottan csak péntek és szombaton estére vonatkozott. Úgyhogy amit igazából látunk az az, hogy mindnyájan hihetetlenül regulárisak vagyunk ilyen szempontból, és ez nem azt jelenti igazából, hogy nincsen szabad akarat, hanem azt jelenti, hogy nem élünk vele. Mindeniküknek megvan a jog, hogy most, mikor kimennek az eladásra, azt mondják, hogy na, nem megyek haza. Elmegyek csövezni a Lánchíd alá, vagy kirohanok a repülőre, és a legelső járattal elrepülök bárhova. De garantálom, hogy senki sem fogja ezt tenni. És bár a memóriánk szempontjából mi mindig arra emlékezünk, amikor eltérünk a tipikus viselkedésünktől, mert ki emlékszik arra, hogy tegnap 3-kor az irodában voltam, tegnap előtt 3-kor szintén az irodában voltam, azelőtt van nap 3-kor szintén az irodában voltam, hanem arra emlékszünk, amikor eltértünk, ezért a memóriánk ilyen szempontból csal. Az az időintervall, amikor valóban eltérünk a tipikus viselkedésünktől, az nagyon kicsi, az a 7%. A többiben hihetetlenül jósolhatók vagyunk.